Nagyon sokszor mindig ez van, hogyha meddőségről van szó, akkor ugye csak a nőket helyezik előtérbe. Hogy most már mennyivel jobb, hogy a férfiak is vizsgálva vannak, mert hát nagyon sokszor nem is tudnak egyébként róla, vagy így derülnek ki különböző gyulladások akár, hogy van valami eltérés, hogy azt mondja, hogy nem jön össze a baba, valami nem stimmel, valami nincsen rendben. Hát igen, a férfiak szerepe az ugyanolyan központi. Tehát, hogyha azt nézzük, akkor a férfiaknak legalább ugyanannyi a szerepe abban, hogyha nem jön össze kívánt időben a vágyott gyermekáldás, mint a nőknek. Tehát 50-50%, és még az eseteknél ugye mind a két oldalon is lehet hiba. Tehát, és egy férfiaknak kivizsgálás az jóval egyszerűbb, mint az a procedúra, amin végig kell menni a nőknek, mert egy egyszerű spermavizsgálat során nagyon sok mindent meg lehet állapítani. Például ott van, hogyha valakinek az ejakulátumában ott vannak a fehérvérsejtek, az ugye a gyulladás, mint amiről megkezdtünk beszélni, annak az egyik kimutatható vizsgálati módszere.